A Koszovóból visszatérő magyar katonákat az ünnepség elején horvát Kornél hadnagy katolikus tábori lelkész áldotta meg. Uram, hallgass meg könyörgésünket, és titeket, minnyájatokat áldjon meg a mindenható Isten, az Atya és a Fiú és a Szentlélek. Amen. Ezután Huszár János vezérőrnagy, a Magyar Honvédség összhaderőnemi parancsnokságának parancsnoka emléktárgyakat adott át a nemzetközi békemisszióban kiemelkedő helytállást tanúsító honvédeknek. A kontingens tagjai fél éven át látták el szolgálatukat Koszovóban, missziójuk egyértelműen sikeres volt. A visszafogadó ünnepségen egyúttal parancsnokváltás is történt. A dandár eddigi parancsnoka, Takács Attila dandártábornok átadta posztját és a csapatzászlót utódjának, Ruszin Romulus dandártábornoknak. A leköszönő parancsnok búcsúbeszédében köszöntötte a nyugat-balkáni misszióból hazaérkezett katonákat, és megköszönte a támogatást, amit munkája során kapott. A dandár életében kiemelt fontosságú feladatnak nevezte a migrációs válsághelyzet kezelésével kapcsolatos feladatokat, amelyek jelenleg is komoly kihívást jelentenek a Magyar Honvédség számára. Átadó parancsnokként azt mondhatom, hogy azon fogok dolgozni, hogy az új beosztásomban megteremtsem a lehetőséget, hogy az önöknek a váltása minél hamarabb rendelkezésre álljon, és kérem önöket, hogy esküjükhöz híven és a dandár jelmondatához híven végezzék feladatukat a továbbiakban is. Nem más kell teljesíteniük becsülettel, bátorsággal, helytállással, mint a hazavédelmét. Takács Attila dandártábornok csaknem 20 évig szolgált a Magyar Honvédség 5. Bocskai István lövész dandárállományában. 3 éven át a dandár parancsnoka volt. A jövőben az újonnan felállítandó 6 kiegészítő, felkészítő és kiképző parancsnokság parancsnoka lesz. Utódja Ruszin Romulus dandártábornok korábban a hadműveleti csoportfőnökség csoportfőnök helyetteseként, megbízott csoportfőnökként dolgozott. Beszédében kiemelte, a dandár olyan képességekkel rendelkezik, amellyel egyedi a Magyar Honvédségen belül. A bocskai karjelzés kötelez. Nem lehet, hogy nem önök a példa a Magyar Honvédségen belül, hogyha szakmáról, professzionalizmusról, hozzáállásról vagy motivációról van szó. De ugyanakkor meggyőződésem, hogy példát kell mutatni a társadalomnak is. Elhivatottságból, erkölcsi tartásból és fegyelemből. Önök erre alkalmasak, önök ezt már bizonyították. Az a kérésem, hogy ezt tartsuk fent, és a feladatok nehézségének ellenére folytassuk ezt legjobb tudásunk szerint. Huszár János vezérőrnagy, az összhaderőnemi parancsnokság parancsnoka méltatta mindkét parancsnok kvalitásait, és sok sikert kívánt munkájukhoz. Egyúttal gratulált a Koszovóból visszatért katonáknak missziós munkájukhoz. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, üdvözlöm Önöket újra itthon, és a jól megérdemelt pihenés után felfrissülve, újult erővel várjuk vissza valamennyiüket a katonaközösségekbe és a szolgálatba. Kérem, hogy az elkövetkező időszakban ugyanilyen sikerrel, lelkesedéssel folytassák itthoni szolgálatukat, és kívánok mindannyiunknak mindez katona szerencsét, jó erőt és egészséget. Huszár János vezérőrnagy a leköszönő parancsnoknak az ünnepség végén emléktárgyat adott át a Magyar Honvédség kötelékében, beosztásaiban huzamos időn át végzett kiemelkedő munkája, eredményes vezetői és szakmai tevékenysége elismeréseként. Sok sikert. A hazámat szolgál.